Üdv mindenkinek a szeles San Franciscóból. Megérkeztünk Ilajjal San Franciscóba. Meg kell keressük azt a leányt, akinek van saját fókusza. Ez itt a Hulk Card Gaming, én Attila vagyok. Thunder Joe-ra vadászunk a Horizon Forbidden Westben. Jó reggelt kívánok mindenkinek! Hopika, hopika! Szóval, ahogy mondtam, az történt, hogy Demetert megszereztük. Megvan Demeter. Úgyhogy Demeter Márta már a miénk. Nem áll. Ne öljön már meg. 48-as? De melyik már van valamennyire sebezve. Ó. Oh. Nem tudom, mennyit pazaroljak el ebből rá, nem akarok sokat. Ezt a 3-at ellövöm rá. Oké, leszettem két alkatrészt róla. Hát innen nézve ez nem lesz olyan vészes azért. Szépen védelemben vagyok. Adunk is magunknak némi előnyt azzal, hogy Thunder Joe az nem vicc. Gyenge pontot találtam, és gyenge ponton robbant föl. Nagyon jó, nagyon jó. Nem sok esélye van már. A Thunder Joe-nak velem szemben. Nem nagyon van egyébként, akivel fegyveres, amivel lőhetne. Szerencsére eddig nem döntött úgy, hogy közel jön. Hopp, hopp. Na és ebből akarok inkább többet csinálni. Mert ez a lőszer, ez segít is lehet megölni az ilyen nagy dögöket. Gyenge pontot találtam. Ajaj. Jó, szerencsére be van aktiválva még a bátorságom. Na még ez robbanás? Megöli? Meg! Jól van. Hát ez egy gyávák csatája volt, azt kell, hogy mondjam. Gyáván álltam hozzá, de sikerült. Meghalt, vagy nem halt meg? A sikert nem kell megmagyarázni. És ez mégiscsak egy csúcsvadász minősítésű Thunder Joe volt. Ez a korongvetője? Az, nagyon jó. Nagyon jó! Azért lelőttem róla ezt-azt. Úgy halt meg. És nem pazaroltam életet sem. Egy lőszert, meg az ahhoz szükséges alkatrészeket. Nagyon jó. A CEO. By all means, then. Open the gates. Aloy, speak with us. Over here. Volva, I'm glad you're okay. Oh, you got rid of that machine. But what are you doing here? There's something inside Thebes that I need. I went to landfall. I met your CO.
We Találkoztam a CEO-val. kind of. And you're Zseniális. willing to help us get in? I guess so. The whole thing was a CEO. little tense. CEO. There's something Ilyen off céges. with that guy. Céges gondolatok Understand ezek. he wants from Thebes. I Meg érdekelne, hogy hogy jutottak A-ból B-be ezek. That data will take us years to sift through. The CO wants faster results. Aloy, you have to be careful. There they are. The legacy tells us that Elizabeth Sobek helped the ancestors cast aside all obstacles. And so it has been today. You have been true to your word. I'm pleased. I'm pleased. Thebes awaits us below. Shall we? Egyedül szívesebben mennék most. Szeretem a társaságot, csak nem a tiéteket. Hogy vinném magammal csak a csajt. Excavation. Much of this was flooded. We had to pump a great deal of water out. Aha, sok vizet kellett kiszippantani. Hívják a szippantós autót. Ez egy másik ajtó, másmilyen ajtó, mint amikkel eddig találkoztam. The door to Thebes. Thebes. Téba. A door like no other. Igenis, meg nem is. Találkoztunk már azért egy pár hasonlóval. Well, you're right about that. It's designed to open for only one man. Ted Faro. But the legacy tells us that he worked closely with Sobek. He trusted her. Surely she can open the door, and so surely can you. Not gonna happen. At least not from this side. You said she was a living ancestor with Sobek's eternal essence. If I may, Pharaoh, great as he was, did not build his palace alone. We know this from scraps of data we found, the ones that pointed to this location. And we found evidence of passages below. Maybe they were built to aid construction. Or for servants. Szolgáknak? Semmit nem tudnak ezek. Semmit nem tudtak, gyerekek. Milyen szolgáknak? Oda csapok. I can reach Nem tartunk szolgákat, ez a 21. század, fiam. the way in down there. You see? With Sobek, there is always a way. Then do what you must to get us inside. Please do the needful, mondhattad volna. Ekkora bunkót. Régen is CEO akartam lenni, hát nem ilyen. This water's warm. It's almost like a hot spring. De gyönyörű. Édes Istenem, hát hogy lehet ilyen gyönyörű? Pedig csak kék fény világít. És verődik vissza mindenhonnan. Hát semmi extra nincs itt, és mégis. Olyan lenyűgöző. Look at that thing. It's huge. It goes all the way down to the bottom. Ó, ez meg láva. Ajaj, és miért nem tör föl? Nincs az a túlnyomás. Mi van itt, kérem? Magamhoz ölelem a napot. Meddig úszhatok le? Leúszhatok a lávához? Belehalok, ha leúszok a lávához? Nagyon kíváncsi vagyok. Nyomom neki, bandi, nyomom! Írt közbe. Cimborám, hogy nyomjam neki. Már ti ezt nem látjátok, ugye? Úgy nézem, hogy le tudok úszni. Nem örül neki a kontroller, rezeg, mint az állat. Aha, szerintem lassan vissza fog fordítani. Nagyon rezeg. Egyre jobban. Ne, szerintem egy... Ez... Szerintem már nem úszok lejjebb egyáltalán. Elértem egy... maxot. Nem úgy látom, hogy úsznék még lejjebb. Oda úszok valamilyen dologhoz, és megnézek rajta. Hogy érek-e lejjebb egy dekát is még. Nem. Eddig ment csak.
Nem baj, nem baj. Jó oka volt, kipróbáltam. There's a rupture up there. Maybe a way in. Hát igen, úgy ezt már távolról lehetett látni, mert kéken világít. Szóval azért nagyon sokat segít a játék az ilyen dolgok megtalálásában alapból is. Yeah. This could get me inside. Hopp, hopp, hát igen, eltelt annyi idő, hogy most már ezért képesek vagyunk sok mindenre. Szerencsére, amikor 1000 évvel ezelőtt az épület épült, akkor itt még ez a lyuk nem volt, úgyhogy nem jutottunk volna be, de... Na, kicsit feljebb, légy szíves, köszönöm. De eltelt annyi idő, hogy most már azért, de... Lyukat talált magának a természet. This tunnel leads deep into Ajaj. the structure. Az a ventilátor nem szimpatikus. Jaj! Ez a ventilátor sem szimpatikus. És most? Azt gondolom, hogy itt átjutottam, jól van. Egyel közel vagyok a sikerhez. Ott egy ajtó. Végülis benn vagyok most már az épületben, azt gondolom. Nem hiszem, hogy lesz még egy szuper durva ajtó, vagy igen? Meglepődnék, hát most már azért az épületen belül vagyok legalább. De úgy látom, hogy itt is ugyanazok a dizájnok vannak, ugyanaz az ajtó szerkezet, az szerkezet az ajtón. Nagyon hasonló, tehát hogy nem csináltak 300 féle különböző dizájnt. Holografikus konzol? Kérem. Sima monitor már meg sem felel nekünk, ugye? Nem holografikus a konzol, már nem is kell. Igen, gondolom, hogy itt kell átjönni, különben minek állítottam volna le a ventilátort. Amúgy érdekes, hogy nem csinál sodrást a ventilátor, viszont hogy ez akkor is előfordult, hogy nem csinál sodrást, hogyha túl gyorsan forog a venti. Mert akkor egyszerűen megforgatja maga körül a levegőt. Vagy hát most ebben a vizet ebben a közegben. Inside, but Ha hajócsavarokat is úgy készítik, hogy oda kell rá figyelni. A hajó... de jó kis konditerem. looks like an Tök jó, exercise room. fekpadok. Egykezes súlyok, kérem, hát itt mindjárt megállok gyúrni. Mi van még itt? Futópad, jó kis monitorokkal. Tárogatni is lehet, hát lehet itt mindent, kérem szépen. Még ez a súly nem tudom, mit keres ebben a sarokban, kicsit ordinári megoldás. Itt meg öltöző. Nem rossz kis konditermet, rikkyen tettek ide ezek. Here I am again, hiding in the gym, writing to stay sane in this crazy place. I can't believe Grigori's dead. Our so-called spiritual leader was fine yesterday, and then suddenly passed away in his sleep, and no one will talk to me about it. They treat me like a child, whispering behind my back, as if I can't cope with death, even after the end of the world. So Ted had other people in here with him, including a teenage girl. Amúgy milyen érdekes, hogy itt is ugyanolyan rohadások vannak a falon. Így cseppkövesedik minden. Hát, én ezeket azért nem így csináltam volna meg feltétlenül a fejlesztők helyében, hogy minden ennyire hasonló legyen. Bár mondjuk én nem is fejlesztettem még sosem játékot, hozzáteszem. Csináltam egyszer egy pattogós labdás játékot, ha az számít. Ez csak egy tutoriál volt, szóval egy Unity tutoriált egyszer megcsináltam. There's nothing normal about a scientist, his daughter, a guru, and well, let's face it, a harem living through the end times in a trillionaire's underground survival bunker. But now that Grigori's gone,
I'm worried things will get even weirder. He helped keep Ted stable for a couple of years, sort of. Without him, who knows? And we don't even understand what happened to him. Nothing normal about Ted. Na milyen jó kis szoba. Jó matraccal, azért jó kemény az ágynak a széle. Ezek se hallottak még arról, hogy oda érdemes egy puha borítást tenni? Ki az, aki összedő egy olyan francia ágyat, aminek kemény a széle, és ilyen vaskos. Hát éjszaka bevered a kezed, bevered a fejed, lábad. Én biztos nem így csináltam volna meg, de hát... De jó az a fal. Tetszik nagyon. Jó kis közösségi helység. Gym, meg minden. Nem rohanunk, van itt még látnivaló. Vagy... Aha, ez úgy látszik, tett szobája. Te akkor egy féreg vagy. Sure he had some kind of condition or something. The main point is that while we certainly miss him, we will go on. Everything's gonna be okay. Let's hope this is the way to the main door, so I can let the Queen. Ez itt a bejárat gyakorlatilag. Ted egy igazi féreg volt, azt kell, hogy mondjam. Úgy hogy meg gondoskodott a saját túléléséről, meg egy pár másik ember túléléséről, egy egyéb helyen. Omega lófüty. Hát annak kellett lennie, mert Ted mégis mit csinált volna, nem egy fancy bunkert. Ójaj, ha ilyen gyógyító bogyókat találok gomba formájában itt, akkor az azt jelenti, hogy itt nem sokára egy csata várható. És egyébként meg maga a kialakítás is olyan, mint hogyha itt elférne egy csata. Ez emlékeztet egy kicsit a Matrixnak arra a lövöldözős jelenetére, amikor az oszlopokat szétlőtték. Ez a helyszín. Bejöhetnek ezek az emberek is. Nem szívesen engedem őket. Nem gyere, próbálják megölni. Szóval ezek a Farónak lehetnek valamilyen leszármazottai, de komolyan ilyen spirituális értelemben. I am Faro, renewed. My essence is the same as his. Across the years, across the generations, his soul is my soul. His will is my will. We are sundered in only one way. I need his final testament, his deepest secrets. And now that the door is open, those secrets are within my grasp. Nem lehetne, hogy egy tört szúrok át a szemeden? Most így azonnal, de komolyan, csak kicsit. Megvakarom az agyad egy törrel. Van baj. Okay. I think there's some confusion here about who Faro really was. No one knows better than I who he was, who he is. Me. The Renewer, greatest of the ancestors, the man who saved the world. And you. You understand, Sobek. You are her, Pharaoh's harbinger, his assistant. Asszisztens, az igen! A semmire kellő. Hát már ezért mindjárt tényleg megvakarom a tarkódat belülről, fiam. As he is Pharaoh, you are Sobek. For an occasion this momentous, shouldn't you wear proper business attire? I don't think so. No. No, I am not wearing that. No way. You will wear the proper attire to mark this moment. Or what? It is said Sobek valued life above all else. Is this true?
I'll wear your raiment. Miért nem öljük meg inkább őket? Sokkal gyorsabb lenne. Mit szórakozunk? Csak 4 ember. És nem is néz ki jól. De egyébként valóban így nézett ki az Elizabeth Szabek egy animáción az előző részben. Shall we proceed? El tudom képzelni, milyen védelmet nyújt ez a ruha. Jó nagy semmit. Look at this place. The grandeur. Pharaoh's domain. Simply breathtaking. Excellent. Somewhere in here, Pharaoh left his secrets. Let's go find them. Your Magnificence, perhaps we should leave guards behind to cover our mission? Indeed. Let it be done. Hát szerintem azt az embert még megadom. A CEO-t. To think all this preserved for the ages. As destiny intended for me. Ennyire öntelt alakot, mint ez a Faro. Meg a közvetlen kis követője, ugye, nyilván. Ez semmire kellő. A nevét sem tudtuk meg, csak azt a rangját. Great risks bring great bounties, Overseer. I think this way might lead down. Excellent. Amit én nem tudnénk leugrani, csak simán. Detail of his Bohai for posterity. It will be its own chapter in your legacy. Own chapter in your legacy. Az igen. Why to palace? Vannak bajok. Of course. Wonder if Pharaoh had a putback. Brianna told me that Find anything interesting? Na basszus, nem ezt akartam. Akartam kinyomni. Make sense of it yet. Jó, akkor úgy látszik, hogy nem kellett volna leugranom, mert nem engedte volna a játék valószínűleg. I tried to warn you. Yeah, sort of. I'll explain everything if we survive long enough. Ó, ott van egy olyan robot. Those certainly look 2. threatening. Statues. The guardians of Pharaoh's domain. Ezek nem szobrok, ezek gépek. Those aren't statues. Look out! Get the CO out of here! Guess it's just us then. De nyilván le kell cserélni a ruhámat egy semmire való ruhára. Király. Tök jó lesz, hogy benne maradnak a nyílvesszők a különböző pontokban. Ez egy korruptor, gyerekek. Korruptor! Mennyi gond, mennyi baj. Ezért jöttünk ám ide, csak mondom. Thanks. Miért vigyázott itt bármire 2 korruptor? A korruptorok meg voltak őrülve, teljesen át voltak programozva, nem értem. Nem voltak valami erősek egyébként. Ennél keményebb ellenfelekre számítottam korruptorok szintjén. Brianna didn't wake up this morning. She's gone. Just like Grigori. I'm looking up at the giant, hideous statue of Ted in the Great Hall.
at his eyes. And I know now that he's watching. Van olyan fegyvered, de ezt He's a korruptorra. watching us all. He's always had power over us. I just never knew how much. Did you discover some data? Fragment. A testament to Ted's power. Yes, that looks like the way. Hát, rohadt okos vagy, verjen beléd. Utólag mindenki rohadt okos. Ott állok az ajtó, igen, arra visz az út, igen. Istenem. When I built this place, when its special systems were designed, I knew what I wanted. Protection, of course. An unlimited... What did you find? Trust me. You don't want to know. I guess I don't. Na mindegy, megszerezzük a jogosultságot, és elhúzunk innen a francba. Az csak nem még életben van, még az csak kizárt, hogy Faro él. Teddy fiú. What is that? A reclining throne attached to some kind of apparatus. I wonder what it does. An impressive setup. What is it for? I'm sorry, Seal. I don't know. My focus can't read the data here. What about the living ancestors? Was the data lost to her? Én mindent el tudok olvasni, fiam. De nem segítek neked. Csicskagyász vagy. Scan the device, if you will. Hát fiam, azt nem tudom, hogy mit csinálok. You did this for him? You put, like, off switches in everyone's heads? Mi? You mustn't judge me. Please, I scan the had no device. choice. If I said no, what would he do to us? What would he do to you? You're my little girl. I was trying to keep you alive. For what, Dad? Seriously, why? Did you Tell find me a what your recording? focus Aloy? reveals about the device. Wow. I'll share it with you later. Ez durva volt. Kórházi szék. Kórház? A minor adjustment to the gene therapy Szerdán? regimen and added a new cocktail to treat the symptoms caused by the mutations. Hopefully, there will be some stabilization after the next treatment. God knows what Ted will do to us if there isn't. The early results were so promising. No signs of aging, no cellular degeneration, but now... Oh, if only I had access to my old lab in Bangkok, or my old colleagues, or my old liquor cabinet. Stop it. Got to stay positive. For Kenya. You saw something. I could tell. Did the data explain what Faro used this device for? I think he was undergoing treatments to live longer. A lot longer. Really? Could he still be alive? Don't be foolish. If he were alive, he would have kept his essence. It would not have been passed down to me. Remember, he was the renewer. Of course, he would have stopped at nothing to grasp the secrets of life and death. But not for himself. Everything he did was for a new beginning. For us, for the Quen. And for his true heir, me. Jó, Hitler. You know, I'm starting to think you're right. You do have a lot in common with Ted Faro. I knew you would see, in time. Let us continue. His secrets await.
És fasiszta diktatúrát mindjárt összerántunk itt. Small office for a minor functionary, perhaps. Small, ja. Ja, mondjuk Ted valószínűleg egy akkora irodát tartott magának, amekkora tényleg nem kell neki. Look at all this equipment. We are getting closer to the heart of this place. I can feel it. An automated geothermal energy plant right under the city of San Francisco. A marvel. Even I can run it, and let's face it, I was always more of a visionary than an engineer. Which is why I had the foresight to insist on the inclusion of a very unique feature. Just in case anyone ever tries to steal my cheese, so to speak. Elpusztította a bolygót, majd utána elkezdett további károkat csinálni folyamatosan. Hihetetlen. It's worked before. Very well. Get to it. Most kétjelek mi van? Nem, nekem kell megoldani. Ah, is that a vent of some... Hurry! Break it open! Miért hozom magammal őket? De komolyan. Did you make it to the other side? Teljesen jól megoldottam volna nélkülök is az egész utat. És frusztrál, hogy itt vannak. A console. Maybe I can access Ted's files from here. Na, van itt egy csomó minden. Hoppá, Omega! Tölti kézed. Omega clearance. Got it. What do you have to say for yourself, Ted? Somtow's dead. Along with his kid. Found him on the floor of his office this morning, holding hands. Must have poisoned themselves. I never would have put them to sleep. She was just a girl, for Christ's sake. I offered them life, and this is how they repaid me, by leaving me all alone. But I guess I've been alone since this whole thing began. Alone in bearing the burden. For the past. For the future. Same old Ted. No matter who dies, he's the one feeling sorry for himself. Liz's future. Liz's children. Someday they'll come, and I'll be here to greet them. Itt van Ted. Sometimes said my aging has stopped altogether. If anything, my cells are replenishing faster than normal. I just need some time for the mutations to calm down. Time. And energy. Sometimes said the reactor can give me what I need. To grow strong again. To get my shit back together. So I can greet the kids. They're gonna need me. Jaj, ne. My advice. My guidance. And then I won't be alone anymore. Mi van? Faro's secrets. Are they here? Ami azt illeti, nagyon is. Not the ones you're looking for. Then they must be in there. Trust me. You don't want to go in there. Are you mad? I haven't come all this way to stop now. Tudod, menjél csak. Nem bánom. De én nem megyek. Mutálódott valami lesz ott, Isten tudja, mi lett belőle. At last, Faro's legacy is mine. Szerintem étel lesz belőled.
Az lesz a tiédé? Most bemész, megkapod a magadét. Is that? It's him. Burn it to ash. Wait, no. Faro has it rigged to melt down if... Kill them too. No witnesses. Na végre. Ajaj. Na, szedd már le róla az sisakot. Faro rigged the reactor to overflow if he dies. We have to run. Na jó, akkor ez ennyi volt, nem halt? Na viszont a lába az ilyen rendesen. Inkább megyek. Mindenkit elszakad, akkor... Ajaj. Belefutottam a lávába. My bad. Nem gondolkodtam. He dies. We have to run. Nem jól van ez így. Ez a jelent egyébként őrült jó. Ajaj, nem. Felfeszítem az ajtót, és aztán... Aztán jobbra vagy balra? Merre kéne futni? Aha, itt át. Hopp, hopp. Ajaj. Hát nem adja magát ez a hely. Ez akár jól is készített volna. Hát ez a menekülés, ez nem semmi. Naughty Dog csinálta volna a játékot komolyan. Ja, nem erre kell, jó. Lehetett volna. Lávában áll az egész. Nagy uram! Szíjó! Komolyan, menj már! Ne él túl, ez az! De nem tetszik a túlélni. Jól van, helyes. Ez nekünk egy menekülési út, hopp.
Jó, és most? De én erre jönnék, az rendben is van. Nem látom, hogy innen hova lehetne menekülni. Ne őríts meg, nem tudok már... Ja, megvan. Oké, megvan, megtaláltam, azt hiszem. Egy kicsit fölöslegesen is ütöttem, de megérdemelte. I don't think I'll be able to follow you there. Ne maradj le! Azaz, jön. Szerintem ezzel se itt már nem lesz biztonságban, jobb lesz, hogy eljön velem. Are you okay? What happened? We found something that will help. Not just your homeland, but everywhere. But where's the CO? CEO. He's gone. I guess you could say he gave his life to help us attain the secrets of Thebes. Így van. Ilyen rendes ember volt. You must think I'm eminently stupid. What? No. The CO was an entitled egotist who twisted our beliefs into a sickening, self-serving fantasy. And you expect me to believe he sacrificed himself for scraps of data? It's time for the truth, and it better be convincing. Otherwise, I'll simply order these soldiers to open fire. Hold on. You're right. To be honest, the CO screwed everything up. He brought Thebes down around our ears and died like a gutless coward. But we really did find something down there that will help your homeland. If I can take it and use it. Now, if I have to, I will fight my way out of here, but it doesn't have to be that way. You can just let me go. And then take credit when things start to improve. Success certainly does sound better than failure. It seems then that our destinies are intertwined. Landfall is open to you. If it will help your cause, you may come and go as you please. But Alva must join you and report back on your efforts. Fair enough. Thebes is of no further value to us. Obviously, we're going back to the flotilla. Alva, I expect your reports to be thorough. Oh, I thought he was going to have us killed. Oh, and instead, I get to join you. Glad to have you. Ez a csak inkább idegesítő. You're going to need a little help to reach our base. Varl, I made a new friend. I need you to meet her at the Quen ferry and escort her back. On it. Can't wait to meet her. Trust me, you'll love it there. Varl will give you a better focus and all the data you could ever want. Head to the ferry. I'll join you back east as soon as I can. A diviner must follow the truth, wherever it leads. I'll see you there.
Hát aztán én is hazamegyek. Na, 8 Now pont. that I have Omega clearance, we should have what we need to capture Hephaestus. But before I head to the ferry, maybe I should stop by Landfall. With the CO gone, maybe more Quen will be willing to talk. Might be worth looking around the island, too. I gotta change out of these clothes. I can't believe the CO made me play dress up. Öltözünk már át. Még ez is lila. Nem rossz végül is. Hogy kell fölölteni a ruhát? Nem tudom. Szivatsz, ugye? Ezt egy ruhát hordottam most. I'll save the extra stock for later. Tuti nem. Ne hülyéskedj már. Ja, ott van. Hosszan kell nyomni. Egy világító torony, ott van a Golden Gate híd, ami se híd, se golden. Zseniális. Na és akkor itt hesszelgettem korábban, ugye? Velük. Hát igazából nekem tűzrakóhely kell. Akkor vissza ide a faluba. Gemini. Lila. Mit adsz nekem? Csontot, jó? És. Nyilván a csaj is visszaért. Gyors utazás nélkül is. Na, kezd egy komoly méretű társaság kialakulni. Durva, hány ember fér itt el? Na, került ki! Széket, légy szíves! Welcome back. Good to be back. Have you met our new Quen guest yet? I could barely keep up as she gave herself a tour of the base. Varro gave her a new focus. Though when he told her she was free to access all the data we had here, she turned so pale, I thought she'd faint on the spot. We showed her to the archive room so she could see for herself. She hasn't left the place since. Sounds like Alba. Oh, I also wanted to give you this. For helping with the land gods. Plain Song is in your debt. Plain Song! You deserve much more for all you've done. May the land always bloom in your steps. And yours? How to go with the chorus after we fixed the land gods? They were shocked when I told them that our lands would soon be on the mend. I thought Fane's eyes would pop out of his head. But of course they had no choice but to take it as good news, even if it meant all their preaching about meekly accepting our doom was exposed as rot. To be honest, I found the conversation to be highly enjoyable. I'm glad. You deserve it. They're lucky that you never gave up on saving them. Itt még van erre, mit beszélni? Nem, nincs. Even if it meant meekly, to be honest. I'm glad. They're lucky. I need to get going. Right. That means we'll be going after Hephaestus soon.
I'll make sure my gear's ready. Welcome back. Cső. Már egy percet. Okay, data module's in. Jól néz ki nagyon. Excellent choice. Ezt miért tették bele? Mennyi energia ennek a leimplementálása, és milyen gyönyörű. Wow, komolyan, én nem tudtam volna a helybe. Aloy, I know your experience in Thebes was unsettling, but we have a new problem. Did something go wrong with Beta and the rig? Will we be able to transport you to Gemini? The rig is complete. The problem is Hephaestus itself. It has accelerated its proliferation throughout the Cauldron network, increasing its power. But with your sub-functions restored, we can still succeed, right? Correct, but the net effect is that absorbing Hephaestus will take longer than previously calculated. How long? Even with Omega clearance, my current estimate is that the merge will take 35 hours. Az vállalhatatlanul sok. Risk of detection by the Zeniths. Two cores. Two overrides. What if the merge were carried out by two clones of Elizabeth Sobek, both armed with Omega clearance? How long then? Half the time? Hephaestus would be unprepared for the simultaneous labor of two operators, in addition to obvious synergetic efficiencies. Calculating. It Calculating. would reduce the merge time to approximately 4.5 hours. Okay. Varl, it looks like we're gonna need Beta at Gemini. Do you think you can convince her? I don't know, but I'll try. What about our diversion? Are the pulse generators ready? Only a final test remains. I am confident that, if fired in proximity to other cauldrons, the pulses will mask our activities at Gemini from the Zeniths. Good. As long as Aaron can operate one without shooting himself in the face. Aloy, you better get down here. Beta's in bad shape. Ajaj, hát akkor veszünk bejjebb 35 óra, ezt úgy látom. Na. Köszi. So the old ones painted their faces with something called makeup, like the card shape. Why? Yeah, beats me. Na, ez az ajtó hiányzott nekem. És tudom, hogy ez egy ajtó. Itt már voltam. Igen, és ez nem újdonság. Aloy, Ezen a szinten nyílt ki valami ajtó. I tried, but it's impossible. I don't think anything will convince her to go. We don't have a choice. Good luck. Sok időd nem volt próbálkozni, hát fél percek értelek meg. Beta, you have to come with us. It's the only way. It's one mission. The most important one. We need you. Tell me why you won't go. What if they take me back? Alone, in a cell again. A slave. Forever. Varl and I will be at Gemini too. I'll protect you. As soon as we get Hephaestus, we'll come straight back here. The Zeniths aren't going to find us. You don't have to be afraid. No! You can't protect me. Nothing can protect me from them.
I told you from the beginning we'll never beat them. It's hopeless. Beta. Leave me alone! You don't understand! Be van feszülve egy kicsit. I don't understand. We have the same genes, the same mind, the same heart. So why can't you find the strength to do what has to be done? Like Elizabeth would. Don't you think I've thought about that? I don't know what piece of Elizabeth I'm missing. I don't know what you have that I don't. I look through all the data from your focus. You were raised as an outcast, shunned, and isolated just like me, so what's the difference? What's my defect? Rossz a különbség. Szerintem. A nevelés. A sok évnyi nevelés. Rossz részéről. Nem csak szerintem, úgy látszik. You don't have a defect. Beta. Look, it's not a piece of Elizabeth. The difference is, I had him. Frost. He raised you, trained you, but he was never warm or loving. The day he died, the day he gave you that charm, he was going to abandon you. He wanted me to embrace the tribe. But then he gave his life for mine. He loved me in his own way. And that was enough. What did it feel like? It was like having a strength that was always there. It's still there. Even now I hear him in my head when things get bad. But it looks impossible. Look deeper. And then fight like you can win. You don't have to go on the mission. We'll find another way. I'll go. You said you'd try to protect me. I believe you. But you have to promise me one thing. Yes, of course. If it goes bad, if the Zeniths find us, I don't want to be their slave again. Do you understand? Persze, hogy értem, meg akarsz, akkor inkább halni. Tiszta sor. Promise? I promise. Bár ha nem mondod ki, akkor egyiket félreérthetem, és akkor lehet, hogy nem is meghalni akarsz, nem valami egészen mást. To make it as efficient as possible. I'll be ready when you are. I swear. Aloy, whenever you're ready, come speak to me and I'll ask the others to make final preparations for the mission. Ez nekem ilyen point of no return, vagy valami hasonlónak tűnik. Hú, hát innentől fogva viszont köszönöm szépen a figyelmet, és hogy megnézted, iratkozz föl, dobj egy lájkot. Attila vagyok, Horizon Forbidden West, Halkart Gaming.